Az idei január megmutatta, hogy milyen az igazi tél. Az új év első napjában leesett a hó, méghozzá nem is kevés, majd ezt követően kemény fagyok uralták a terepet, szinte minden állóvíz befagyott, sőt, még a Dunán is zajlott a jég, így aztán a metódtechnikára semmi lehetőség nem volt, éppen ezért forgatni sem tudtam, ami nem is akkora baj, ugyanis ennek köszönhetően egy újabb, olyan érdekes metódsuli epizód vár rátok, amilyen még nem volt. Ebben ugyanis azokat a legendákat, tévhiteket és ilyen misztikus magyarázatokat szeretném taglalni, amelyek a legtöbb horgászbeszélgetésben megtalálhatók. Ezeket fogom vagy cáfolni, vagy alátámasztani, majd ezt meglátjuk, és hogy ti egyetértetek-e velem, az csak tőletek függ, de mindenféleképpen egy nagyon tanulságos, nagyon informatív, és szerintem nagyon különleges epizód lesz ez. Tartsatok velem most is! Gondolom mindenki hallott már olyan szállóigéket, amelyek nagyon sok horgász beszámolójában meghallgathatók. Ezek általában kapitális fogások járulékai, vagy pedig nagyon bosszantó halvesztések vélt okai. Azonban ezek a szituációk megtörténnek mindenkivel, velem is. De azt érdemes tudni, hogy ezeknek semmi köze a mumushoz, vagy a Loch Nessi szörnyhöz, vagy a világ legnagyobb pontjához, Amúrjához, Süllőéhez, vagy nem tudom mihez. Egészen egyszerűen ezek megtörténnek ezek a dolgok, és ezekre mindre van észszerű magyarázat. Hát ezeket fogom én most bemutatni, és az első az mindjárt egy olyan téma, amelyet nyáron népszerű amúros vizek partján már hajnali 5 óra 32 perckor meg lehet hallgatni. A következő. Hallod, nem hiszed el, mi történt tegnap este? Küzdöttem egy marha nagy amúrral. Már az enyém volt, húztam rá merítőre. Csapott kettőt a farkával, és elszakadt az előkém félbe. Szerintem elharapta a garatfogával, de mondom, akkora volt, nem szeretett túlozni, ismersz, 20-as minimum, de inkább 25, lehet, hogy 35 is volt. De hogy történhet ilyen meg, hogy félbe szakad az előke? Milyen zsinórok ezek? Ez az egyik kedvenc hiedelmem, ami már nemzedékek óta terjed a horgászok közt. Már édesapám még is mindig arról beszéltek, amikor a kunságiról hazajöttek, hogy az óriás amúr elharapta nekik a zsinórt a garatfogával. Hát aki nézett már bele amúrnak a szájüregébe, azért az láthatta, hogy ahhoz, hogy a garatfog bármilyen kapcsolatba kerüljön a zsinórral, az azért elég mélyre kell nyerni annak a szerencsétlen halnak a horgot. Ott el tudom hinni, meg elképzelni, tehát biztos vagyok benne, hogy ott az el tudja a zsinort nyűni, és ott elvágja, de ahhoz nagyon mélyre kell nyerni, mondom, egy amúrnak, ami például a metódtechnikán elképzelhetetlen. De hogy akkor mitől is van az előbb a Spori által vázolt helyzet, hogy egyszerűen lelép az amúr fárasztás közben? Nagyon egyszerű. Nagyon sokan felejtik el azt, hogy az amúr egy olyan hal, ami nem nagyon küzd a horgon egész odáig, amíg meg nem érzi a part közelségét, vagy meg nem lát minket, vagy a fényt, vagy bármit. Ahogy ez megtörténik, egész egyszerűen kitör. Nagyon hosszú hal, nagyon gyorsan, illetve hirtelen tud felgyorsulni, és ahogy közben úszik, ugye úszás közben, erősen rázza magát, rázza a fejét, mert hosszú testű hal, aminek a hatása az, hogy olyan erősen tud csapkodni a fejével, hogy akkor erőt fejt ki, amit egész egyszerűen nem tud tolerálni a zsinór. És ekkor szakad el, főleg, hogyha nincs kilazítva a fék, vagy esetleg egy erősebb bottal horgászunk, akkor pikpak megtörténik az, húzzuk a halat, csap kettőt, és azt veszük észre, hogy már nincs meg a halunk, és félbe van tépve a horogelőkénk. Na de hogy miért félbe szakad el a horogelőke? Ez is nagyon egyszerű. Azért, mert aki már fogta meg amúrnak a száját, szájperemét, az érezhető, hogy rendkívül kemény, csontos az a szájperem, és nem az vágja el, tehát ez is tévhit, hogy elharapja, hát nem tudja elharapni szegény a zsinort, hanem egész egyszerűen, hogyha mélyebbre nyeli a horgot, a horog visszafeszül ugye a szájperemen, és egész egyszerűen, ahogy megrántja hirtelen a hal a fejét, ott úgymond a hatása ott érződik igazán, ott fejtik igazán azt az erőt, amit ugye egy nagyobb testű hal tud okozni, és szépen ott szakad el. Na de hogy ezt bebizonyítsam, hoztam magammal, bár nem egy amúrt, ugye, hogy azt itt bemutassam, hogy hogyan történik ez a hoppácska, hanem egy fadarabot, amin megmutatom, hogy hol szakad el az előke, hogyha ilyen hirtelen erőhatás éri. Jobb hiány most ez a fahasáv fogja szemléltetni az amúr szájüregét, de egyébként nem annyira elrugaszkodott ez a hasonlat, ugyanis majdnem ilyen kemény, és hát nem is ennyire szögletes, de van ennyire kemény a szájperem az amúrnak. És ugye,
Ha azt vesszük, mondjuk ide beakadt neki a horog, ez egy olyan 5 cm mélyen van a halnak a szájviregében. Hozzá kell tennem, az amúgy nem szokott ilyen mélyre nyerni, azért mert ennek a halnak, hogyha már láttatok ilyet, akkor nem harmonikaszerű a száj, mint a pontnak, és nem szívja a táplálékot. Oda megy, ráharap, úszik. Na, lényeg a lényeg, beakadt neki ide a horog, és ez lesz itt a halnak a szájpereme. Mondom, kicsit szögletesebb, mint normális esetben, hát most ez van. Na, de amikor kiér a parthoz, megfordul, mert meglát minket, hogy milyen szépek vagyunk, és akkor elkezd vadul úszni, elkezdi rázni a fejét, és csap egy nagyot, és megindul. Mutatom, mi történik ekkor a zsinórunkkal, ami így most befeszül ide a hal szájperemére. Na, hát ez történik akkor, amikor az amúr meglát minket, megindul, elkezd rongyolni, a fék nincs kilazítva, a bot esetleg erősebb, mint kéne lennie, befeszül a hal szájperemén a zsinór, és ketté szakad a horog előkénk. Ehhez a garatfognak semmi köze. Tehát ez a mítosz most megcáfolva. Na de lássuk a következőt. Spori, van még ilyen kalandos sztorid? Ebbe a tóba olyan halak vannak, nem hiszed el. Múltkor itt pecázok, bedobok, lerakom a botot, félrenézek, visszanézek, derékba a peca, hallod? Vitte. Oda megyek, bevágok, rúgott kettőt, ez kihajtotta a horgot. Kiveszem, nézem, majd egyenes a horog. Hát milyen horgokat gyártanak manapság? Felháborító. Meg se tudnám számolni, hányszor hallottam már ezt a monológot, hogy a Sporinak az élete hala volt a horgon, aztán kinyújtotta a horgot. Normál esetben, amikor nyilván jó horgot választunk meg az adott horgászmódszerhez, tehát ha mondjuk 10 kilós halakra horgászunk, akkor nem egy 14-es vékonyos horogra horgászni. Így normál esetben nem tud a horog kihajlani akkor, hogyha az beakad a hal szájába normálisan. Akkor nagyon-nagyon kevés horog tud kihajlani. Például vegyük alapul azt, hogy mondjuk most elmegyek nagypontra féderezni maconkára, leülök egy vastaghúsú horoggal horgászni, egy 8-as vastaghúsú horoggal, akkor nincs az a szituáció, hogy akkor a halat akasszak, legyen az akár 30 kilós is, ami kinyújtja a horgot. Ez nem történik meg akkor, hogyha normálisan akad. Tudjátok, mikor történik meg az, hogy kinyújtja a hal a horgot? Hogyha nem jól akad a horog, vagy nem a szájába akad. Ugyanis az a horog az nem irányított, mint egy rakéta, hogy csak a szájba akadhat, beakad az uszonyba, beakad has alatti uszonyba, beakad a farokuszonyba, és ilyenkor teljesen más erők érvényesülnek. Ugyanis ilyen esetben a hal sokkal gyorsabb tud lenni, sokkal jobban fel tud gyorsulni, és hát hogyha a horog nem teljes egészen akad be valahova, hanem csak felületi akadás van, és a horog hegye hatol mondjuk be bognártüskének a tövébe, és csak a hegye akad be, egész egyszerűen így, ebben a formában a horog válik a leggyengébb láncszemvé. Nem a kötések, nem a dobóelőkekötés, nem a horogkötés, hanem maga a horog, hiszen rendellenesen akad, rendellenesen fordul, rendellenesen hat rá az erő a szárára, és szépen kinyúlik. Meg is mutatom nektek, hogy mi a különbség akkor, hogyha jól akad a horog, és rosszul. Mivel 8-as méretű vastaghúsú horogról beszéltem, ezért ez is került felkötésre. Na most egy másik szemléltető eszköz egy ilyen kis fahasább van itt, amit azért választottam, mert a széle az ilyen kellően puha. Itt a horog, rászívva halacska, beakad neki, és mint látjátok, bele is húzom szépen ide, most nyilván nem a hal szába, hanem a fa törzsébe a horgot, szépen beleül, és akkor elkezdem fárasztani. Na és az látható, hogyha ezt így elkezdem húzni, tiszta erőből, milyen levágja az ujjam a fonogzsinól, tiszta erőből húztam, kiveszem belőle, a horog pontosan ugyanúgy néz ki, mint előtte, na de lássuk, mi van akkor, hogyha mondjuk csak a horog hegye akad be. Úgy szemléltettem, hogy ide teszem, és akkor így kezdem el húzni, hogy nem húzom be mélyre a horgot. És nézzétek csak meg! Így már nyúlik ki a horog szépen, csak tekertem egy ilyen papírt a kezembe, hogy ne vágja a zsinór. Nézzétek csak! Amikor felületi akadás van, akkor ez tud történni a horgunkkal. És ez ugyanaz a horog, amivel ezt nem egy cápát ki tudok húzni, ha jól akad, de hogyha nem akad be csak a hegye, akkor szépen ez történik. Spori, egyébként te csak ilyen nagy horokat használsz, vagy finomabb cuccal is pecázol? Dehogy, én alapvetően profi versenyhorgász vagyok.
Nagyon sokat versenyeztem régen, hosszú előkés technikával, tudod, nem ismered ezt, te ilyen metodos vagy. Ilyen hosszú előkés technika, de ez nagyon vékony cucca, tehát ilyen 14-es, 16-os zsinórokkal fogtuk ki a szebbnél szebb pontyokat. Nem is értem most a metodosok miért nem használnak már szinte 20-asnál vékonyabb horogelőkét. Nem értenek hozzá szerintem. Igen, tudom, miről beszélsz. Jó magam is versenyeztem klasszik féder technikával, és 2 világbajnoki címen, valamint jó néhány magyar bajnoki dobogóm megszerzése során azért némi tapasztalatot tudtam én is szerezni etéren, és biztosan állíthatom azt, hogy a hosszú előkés technika az nem a legideálisabb pontyhorgászathoz. Arra ott a metód. Azért mondom mindezt, mert természetesen előfordulhat az, amit Spori említett, hogy keszegezés közben beugrik vékony cuccra egy ponty, és azt ki tudjuk fárasztani hosszú előkés technikával, míg hogyha ugyanazt az előkelvastagságot mondjuk feltesszük egy metodtechnikához, akkor tulajdonképpen már a bevágáskor elbúcsúzhatunk a haltól. De hogy miért van ez? Ennek nagyon egyszerű az oka. Egy félméteres zsinórdarab, ami ugye minimum előke hossz a hosszú előkés szakákban, az tud nyúlni. Tudja tolerálni azokat a hirtelen irányváltásokat, fejrázásokat, amit a hal produkál fárasztás közben. Ugye ezt mi, horgászok, nem is érezzük a legtöbbször, ugyanis mi távol vagyunk a haltól, van még egy horgászbot is a kezünkbe, ami esetleg rugózik, a főzsinórunk is valamit nyúlik, ha esetleg nem fonott, de ha fonott, akkor van erőgumi, ami szintén tompít, és nem érezzük azt, hogy a hal, mit tudom én, rázza a fejét, vagy hirtelen irányt vált. Éppen ezért fordulhat az elő, hogy fárasztás közben a hosszú monofil előket tolerál, ezáltal sokkal strapabíróbb. Na most, ha ugyanezt az előkehozt rövidben használjuk, akkor közel se tud annyit nyúlni, közel se tud annyit tolerálni, és már is elszakad. Mutatom is, hogy történik ez élőben. Itt van a kezemben 2 megkötött horogelőke, mind a 2 ugyanolyan vastagságú, méghozzá 0,16 mm-es előke. Az egyik, az alsó az 10 centis nagyjából, mint egy metodos előke, a felső az pedig fél méteres hosszelőkés méretű. Na most meg tudom mutatni azt, hogy mennyit nyúlik fél méterben ez a zsinór. 2 hurok feszítő kell ehhez, vagy ilyen csomóhúzó. Beakasztom ide mind a 2 végébe, és elkezdem húzgálni. Ez a kiindulási pont mondjuk ez, tehát amikor nem feszítek még rá a zsinórra, kezdem húzni, és jól látható, hogy távolodik a 2 kezem egymástól. Jól látható, hogy mennyit nyúlik. Fél méterben ez a monofil előke. És ugye ezért lehet kifárasztani vele a nagyobb testulakat is, mert hogyha ezt elkezdem rángatni, tök látni, hogy van egy ilyen flexibilitása, van rugalmassága a cuccnak, és kidolgozott tulajdonképpen már maga az előkezsinór a halnak a fejrázásait. Most mondjuk lejött, de nem elszakadt, úgyhogy ez elég látványos volt. Na most megnézzük ugyanezt 10 cm-be. 10 cm-be ez mennyit tud nyúlni, mert biztos, hogy tud nyúlni, tehát ebben a hozban is lesz nyúlása a zsinórnak. Így, itt van egymás mellett a kezem, elkezdem húzni, és látható, hogy nyúlik a zsinór valamennyit, tehát azt nem lehet mondani, hogy teljesen rideg, de azért közel sem annyit, mint fél méteres hozban. És hogyha a hal ilyen rövid előkénél elkezd rángatózni, semmilyen nem húzom magamba a horgot, és elkezdi rázni a fejét, akkor egész egyszerűen nem tud tolerálni, hopp, és elszakad, méghozzá kötésnél. Tehát ezért történhet az meg, hogy hosszú előkével, ugyanazon vastagságú előkével ki lehet venni egy 5 kilós, 10 kilós, mit tudom, mekkora pontyot, míg ugyanazzal monofil előkével 10 centisban nem lehet kivenni. Ez ilyen egyszerű, nem lehet összehasonlítani a 2 technikát. Nagyon komoly versenyeken szoktam indulni, múltkor is volt egy derbi. Simán megnyertem volna a szektort, de a szektort tó-1 lettem volna, de több mint a fele halam merítés előtt elment. És akkor, amikor felhúztam, már láttam a halat, toltam már merítőt, és kiakadt belőle a horog, és elment. Tehát hogy lehetek ennyire balszerencsés? Hát Sporikám, azért annak, hogyha ilyen sok halad elmegy versenyen, a szerencsének semmi köze. Persze mindenkinek megy el hala, akár versenyen, akár egy szimpla horgászat során, de ez bele van kalkulálva. Tehát elmegy, mit tudom én, 10-ből 1, 2, 3, előfordul. De amikor több mint a fele
fárasztásunk azzal ér véget, hogy elmegy a hal, akkor bizony technikai probléma van. A leggyakoribb ilyen probléma az, hogy nincs összhangban valami valamivel. Általában ez úgy működik egyébként, és akkor hallom legtöbbször az ilyen sztorikat, amikor olyan horgászverseny van, hogy mit tudom, method féderre be kell dobni 100, 110, 120, 168 méterre, mit tudom, ki mekkorát tud dobni. Oda fel kell tenni egy jó nagy kosarat, jó nehéz kosarat, mint ami 80-100 grammos kosarat, ehhez egy longcast botot, vagy egy erősebb extra heavy botot, és ugye, ami itt van egy kis csavar a történetben, a maximalizált horogméret mondjuk 10-es. Amihez párosul még az, hogy a fogható halak mérete 5-10-12 kg. Tehát ez annyira nincs összhangban ez a sztori, hogy nem tud nem lenni halvesztés. Tehát gondoljatok csak bele, ott 130 méterre felveszi a pontja csalit, megakad neki a horog, míg onnan kiér a partig, az a 120 méteres távolság, amin ráadásul húzni kell a halat, feszíteni kell, majd ha elmegy szomszédba verseny, akkor az elég kellemetlen. És ahogy kiír oda a hal, megemeljük a cuccot, és akkor megy el. De hogy miért akkor megy el? Nagyon egyszerű. Az a nagy etetőkosár még vízbe van, és még húzzuk a halat, addig a víz tompítja annak a kilengését. Azonban ahogy rákezdjük felemelni, ráhúzni a merítőre, az a tömeg a levegőre kerül, ahol nyilván más úgymond erő hat rá, és nincs tompítás tulajdonképpen itt már a történetben, sokkal jobban kileng, és egész egyszerűen a kitágult seb miatt a halszájából kiakad a horog. Tehát mindig törekedni kell arra, hogy összhangban legyen a felszerelésünk, gondolok ez alatt a bot, az orsó, a zsinór, az etetőkosár mérete, a horog méret, és mindezt ugye még a fogható halak méretéhez is kell igazítani. Tehát ha mindennek összhangban van, akkor tudjuk minimalizálni a halvesztést. De meg is tudom mutatni nektek most egy gyors példán keresztül, hogy hogyan néz ki az, amikor kap egy akasztás, úgymond egy folyamatos terhelést, és milyen az, amikor merítő előtt mondjuk felemeljük a halat, és elkezd kilengeni a kosár. Itt van a kis farönköm, annak érdekében, hogy szemléltessem itt a dolgokat. Megvan a horog is, szakállas horog került fel, nem szakál nélküli, tehát nehogy amiatt menjen a hal, mert szakál nélküli. Beakasztom neki, tökéletesen beül a horog, húzom, és hát tulajdonképpen itt egy folyamatos terhelés mellett, ezt addig húzhatnám, míg valami nem engedne, valószínűleg az a kezem lenne, mert bevágná a zsinór. Tehát ez így nem tud kiakadni. Na de mi van akkor, amikor elérünk a merítőig? Ugye itt a kis kosaram, hát most nyilván belehúztam úgy a fába, hogy ez soha nem akadnak ki, úgyhogy most csinálunk egy ilyen felületi akadást, így, azért bele teszem neki rendesen, hogy az legyen mondva, hogy azért akad ki, mert ezt direkt így akarom. Tehát húztam, nem volt semmiféle baj. Felértünk ide, ahol már megtörik ugye az a szög, más szögbe húzom alatt, hiszen fölfelé kell kényszeríteni, és elkezd a kosár itt himbálózni. És ez nem egy olyan nagy kosár, szerintem 40-50 grammos lehet. Rángatok, hoppika, elment a hal. Na most ezt kell megelőzni, meg lehet ezt úgy, hogy víz alatt merítjük, vagy gyorsan merítjük, vagy ilyenek, de leginkább úgy lehet ezt megelőzni, hogy kellő méretű horgot kell felrakni, ami nehezebben akad ki a hal szájából, vagy akár mondjuk könnyebb kosárral horgászni, persze, hogyha van rá lehetőség, mert hogyha 138 méterekkel horgászni, akkor nincs más lehetőség, de hogyha az van, akkor viszont rendes horgot kell felrakni, és akkor kevesebb lesz a halvesztés. Tehát mindig törekedjetek a harmóniára. Oké, Spori? Persze, nagy horog meg minden, de múltkor is voltam pecázni, nagy horogra egy kapásom sem volt, felrattam a kis horgot, és egymást érték a kapások. Ugye igaz, hogy minden második halam elment, de legalább volt kapásom. Egyébként miért megy el kis horogra? Hát az is beakad neki, nem? Persze, értem, hogy a kapás az első, és mindenki szeretné, hogy nagyon sok akció legyen egy horgászat alatt, de annak túl sok értelme azért nincs, hogyha eljutunk kapásig, mert annyira lefinomítjuk a szerelékünket, hiszen ami tény, az tény. Tehát a könnyebben felszippantható, finomabban felkínált csali kisebb horoggal biztos, hogy több kapást eredményez, ezt nem vitatom, bizonyos helyzetekben, ugye, azért ezt nem vitatom, de abban is biztos vagyok, hogy sokkal több halvesztéssel is jár. És ugye nekünk, horgászoknak ez csak annyival jár, hogy egy bosszúságot okoz, az, hogy elmegy a hal, viszont a halaknak ez elég kellemetlen, ugyanis egy vékonyhúsú, kicsi, könnyű horog, hogyha beakad, az egész egyszerűen nem tart annyira jó, mint egy vastaghúsú horog, és szépen kitépi a fárasztás közben a bot, és hát a különböző erők, akár a kosár kilengése, a halszájába a horgot. De mutatom is, nem hiába szorongatom itt ezt a parafa dugaszt, hogy milyen az, amikor egy kisméretű, mert ez egy kisméretű horogpontyozásnál, de vastaghúsú horog beakad. Beakasztom ide a parafába, húzgálom,
remélem, hogy magamba húzom, nem szakad ki. Tehát nagyon erősen kell a halsz húznom, nem is tudom annyira erősen húzni, hogy kiszakadjon. Tehát nem vágja szét, úgymond a hal száját se. És most van itt kötve, jó erős fonotra, egy vékony húsú, kisebb horog. Ezt is ide beakasztom, és húzom, és már látható, hogy már beakasztáskor szépen vág, húzom, és egész egyszerűen szétvágta. Most éppen a parafadugót, de ha ez a halszája lett volna, akkor a halszáját vágta volna szét, és úgy, hogy a horog nem hajlott ki. Tehát annyira vékony, hogy nem talál fogást, ugye, ami azt segítené, hogy olyan erő hason rá, hogy ki tudjon hajolni, még csak ki se hajlott. Hát gondolhatjátok, hogy mit tesz ez egy ponty szája, ha mondjuk nem a szájperembe akad ez be, hanem a szájüregen belülre, oda valahova a vékony hártyába. Szóval, ha lehet, akkor inkább törekedjünk arra, hogyha kapásunk van, akkor vegyük is ki a halat. Akkor ilyen pontyokat fogok egész délelőtt, minden dobásra. Kapás, bevágás, kihúzom az tök jó halakat a vízből, majd egyszer csak délutára jó kapás, bevágok, rúg kettőt, elmegy. Megint bedobom, gyors kapás, viszi a botot, bevágok, rúg egyet-kettőt, elmegy. Nem is értem, mi történhetett, hiszen délelőtt minden halam meg volt, szerintem tuti beállt oda valami ragadozó hal, és akkor abba akadtam bele. Nagyon bosszantó volt, abba is hagytam a pecát, mert szített az ideg. Számos oka lehet annak, hogy az addig jól működő vészelék egyszer csak csődöt mond. Ennek a leggyakoribb oka azonban nem feltétlenül a halabban keresendő, hanem a mi végszellékünkben, és egy olyan dologban, ami nagyon kézenfekvő, mégse fordítunk elég figyelmet neki, ez pedig maga a horog. Igaz, hogy ugyanaz a horgot használjuk mondjuk reggel 8-kor, mint délután 2-kor, hogyha jól ment mondjuk 8-10-ig a halfogás, viszont ezeknek a hegye képes kicsorbulni. Ugye ezt nem vesszük észre. Azért nem vesszük észre, mert mi olyan horgászatnál, ahol a csali a horogra kerül feltűzésre, ott minden egyes csali tűzéskor mi kontaktba kerülünk a horoggal, és tudjuk ellenőrizni annak a hegyképességét, ragadóságát. Na de, hogyha csali tüskére tűzzük fel a pelletkénket, amit egyébként jó esetben feltűzzük egyszer, akkor tudunk vele fogni 8 halat is, ha jól megy. Egyszerűen nem ellenőrizzük a horog hegyét. És ez ki tud csorbulni. Na de hát mibe csorbul ki? Hát egyrészt a halcsontos szájába is kicsorbulhat, másrészt, hogyha vannak felületi akadások, halnak a fejébe, uszonyába, abba is ki tud csorbulni, de egyébként a leggyakoribb az, hogy a mederfenéken akad bele van be és csorbul ki, amiről egyébként nekünk nincs fogalmunk, hiszen hiába rántjuk ki a vészelékünket úgy, hogy le van akadva a horog mondjuk egy kőbe, most a követ itt egy ilyen térkő szimbolizálja, mert hát ezt tudtam az építkezésről elcsorni. Egész egyszerűen észre se vesszük, hogy beakadt egy pillanatra a horog. Tehát ez úgy néz ki, itt a kosarunk, kitúrja belőle a hal a csalit, mert mit tudom, mellé szívott, vagy valami történt, majd ez a horog ide lekerül a földre, mi ki akarjuk venni a cuccot, hogy a vészeket újra csalizzuk, megrántjuk, és ide beakad mondjuk a kőbe, úgy észre se vesszük, hogy mi történik, és már a hegye ki van csorbulva, hogyha ezt közelről megnézzük, akkor egyetlen egy ilyen akadás után már érezni, és látni azt, hogy kicsit kifelé áll a horoghegye. Így aztán tompa horoggal várhatjuk azt, hogy minden kapásunk fárasztással végződjön, ugyanis a kontaktfelvétel után ez a horog valószínűleg ki fog akadni a hal szájából. Mert ugye meg lesz a kapásunk, hiszen a hal ki akarja fújni a horgot, megszúrja még ez a tompa horog is, bevágunk neki, illetve hát megemeljük a botot, felvesszük a kontaktot, de a nem mélyre hatolt horog egész egyszerűen kiakad a hal szájából, és oda lesz. Úgyhogy mindenképpen figyeljetek oda a horoghegyére, mert a legtöbbször ez gátolja meg azt, hogy a kapásból fárasztás legyen. Magyarázzát nekem itt a haverok állandóan ezt a dobóelőkét, hogy monofil, felvastagodó fonot, meg ilyenek. Horgáztam évtizedekig úgy, hogy felraktam a 25-ös teknőcöt, dobáltam vele, és nem szakadt el soha. Most mitől kéne egy 20-as, 22-es zsinórhoz már dobóelőkét felrakni? Ez óriási üzlet ez is, hogy csak vegyék az emberek a dobóelőkét. Baromság. Egyet is érthetnék ezzel a monológgal, hiszen a zsinór volt 15-20 éve is, meg most is az, tehát mitől kéne máshogy horgászni most, mint régen. Erre elmondok egy sztorit, elmentünk édesapámmal mondjuk, amikor 10 éves voltam horgászni, bedobtunk mondjuk Török Bálinton a tározóba, dobtam egy nap 15-öt, abból fogtam 2 darab pontyot, 5 keszeget, meg volt mit tudom, akkor 5 luft, amivel nem fogtam semmit. Ezen szemben most elmegyek ugyanarra a vízterületre, dobok 60-at, van 40 kapásom, fogok 30 darab pontyot. Tehát érzitek azért a különbséget? Tehát teljesen más igénybevételnek van most kitéve egy horgászfelszerelés,
és volt kitéve régen egy horgászfelszerelés. Mindez azért van, mert mint minden, ez is gyorsul, és egyre többet akarunk kevesebb idő alatt. Ezt tudomásul kell venni, viszont ennek eleget is kell tenni azért, hogy élvezhessük a horgászatot. És ugye itt a dobóelőke használat már nem csak arra terjed ki, hogy dobáskor legyen egy biztos pont a végszelékbe, amely jó erős dobóelők, ami nem szakad el dobáskor, hanem halfárasztáskor is nagyon jól jön, ugyanis gondoljátok el, csak 15-20 pontyot fogok 4-5 óra alatt, azt folyamatosan ki kell fárasztani, ugye, és fárasztáskor ez a ponty, ez nem olyan jó fej, hogy így kijön, és akkor meg van oldva a dolog, hanem folyamatosan forgolódik, magára tekeri a zsinort, beleakad a zsinór ide a bognártüskébe, és hogyha úgymond túlhorgászott vizen történik ez, akkor ez még valószínűleg ki is van már neki kicsit itt szakadva, bele tud akadni a zsinór, rátekeredik, a melluszonyára rátekeredik a farok alatti uszonyára, esetleg a farokúszonyára, számos úgymond behatás éri a zsinórunkat, és akkor nem beszéltünk a tereptárgyakról, nád, folyamatosan a merítőbe, ahogy belehúzzuk alatt, ott is sérülhet a zsinór, tehát annyi hatás éri a zsinórt, ilyen aktív forgászatok során, ami miatt az egész egyszerűen el tud vékonyodni. Úgyhogy értem én, hogy nem biztos, hogy kell dobóelőke, de mindenképpen ajánlott egy jó kis előtét zsinór. Na de meg is mutatom, hogy milyen hatása van mondjuk bárminek, amibe beleakad egy főzsinór. Ez a Made egy 22-es zsinór, egész egyszerűen a szokásos kis fadarabon, meghúzom rajta 1, 2, 3, 4, 5-ször, és ennyi. És ez csak egy fadarab, ami puha. Gondoljatok el, ha ez mondjuk csont lenne, vagy uszony, vagy kő, vagy nád. Szóval mindenféleképpen használtok dobóelőkét, vagy előtét zsinórt. Mivel nagyon sok zsinóros eszmefuttatás volt ebben a filmben, ezért összeraktam nektek egy olyan szettet, ami alkalmas arra, hogy elkezdjétek vele a tavaszi szezont, hiszen most van a zsinórcsere ideje, most érdemes a régi, használt zsinórokat leszedni a dobról, és újjal feltölteni. Éppen ezért a Sipi szezonindító zsinór szettje, az úgy néz ki, hogy van benne 2 tekercs főzsinór, méghozzá a Max Fader Mainline Black 0,22 mm-es vastagságban. Ez akár általános horgászatra, tehát ilyen 360-as, 390-es botokra, de akár távdobó botokra is ideális lehet. 2 tekercs dobóelőke került a szettbe, az egyik az egy Max Brax Longcast 0,20 mm-es fonott dobóelőke, ahol lehet ott használjuk ezt, mert ez strapabíró, a másik pedig egy Max Tapered Leader Line 0,20-0,57 felvastagodó monofil dobóelőke, ahol pedig ilyet lehet használni, ott ilyet kell, ez 15 méteres szálakban van, és 5 ilyen szál található egy tekercsen. Ezen kívül került a szettbe egy nagyon jó kis fonott zsinórvágóolló, ami mindenképpen mind a fonott horogelőkék, mind a dobóelőkék kötésekor nagyon jó tud lenni, valamint egy csomóhúzó, ami akár az előke kötésekor, akár a zsinór kötéskor a csomók meghúzását szolgálja. És mivel fekete a főzsinór, ezért egy Magic Pen White, tehát egy fehér színű zsinórdelelő filc is került ebbe a szettbe, hogy ha tavasszal pecáztok, akkor meg is tudjátok jelölni a zsinórt, hogy pontos legyen az a horgászat. És hát az elmaradhatatlan dedikált fotó, annak érdekében, hogy még személyesebb legyen, ez a kis ajánlat. Nagyon bízom benne, hogy tetszett ez a rendhagyó epizód, és ha így volt, akkor mindenképpen nyomj egy lájkot, abba pedig még jobban bízom, hogy a márciusi részben immár egy jó kis pörgős metodhorgászat keretein belül tudunk találkozni. Hogyha hasonló tartalmakat szeretnél nézni, akkor pedig ajánlom figyelmetbe a Haldorado Fishing TV YouTube csatornát, ahol az eddig megjelent 51 metodcsőrészen kívül további nagyon hasznos és érdekes horgásztartalmakat lehet találni. Várlak titeket márciusban is, vessük bele magunkat a szezonba!